minden következményével, nevezetesen, hogy azonnali hatállyal a foglalkoztatásokat meg kell szüntetni. A régi fizetésünk az kétszerese volt annak, amit most a napokban egyik napra a másikra egy új szerződést elénk tolva, ha tetszik, itt maradunk, ha nem tetszik, el lehet menni, szóval felére csökkentették a fizetést. Sokan elmentek? Hát a mi konyhánkon, ahol vagyok, ott nem túlságosan sokan. Úgy voltak ezek hogy elmentek emberek, hogy megszüntették a szerződésüket, tehát se szó, se beszéd, fogták, aztán elküldték őket. De másnap helyettük már ugyanúgy jöttek új emberek. Volt, aki ugye úgy lopott, hogy ez már egyszerűen nevetséges, tehát belepakolt a kabátját, szavesen látszott rajta, hogy tele van tömve mindenfélével. Természetesen ilyenkor elküldték. Most is van még ilyen? Hát én mi konyhánkon nem tudok róla, de hát nagy ritkán előfordul, valahogy másik konyhánkon előfordul, hogy új dolgozó azt gondolja, hogy lehet, aztán, de úgy nálunk nem tudok róla mi konyhánkon. A balatoni munkavállalás alternatívát jelenthet a szakácsoknak, hogy esetleg ott hagynák a sereget? Jó munkahelyre, ahol sokat fizetnének, oda úgyis megvannak a szakácsok már évek óta. És egy új helyre elmegyek, ott meg amennyit kapok, albérlet, meg nem tudom, szóval elmegyek, ha kapok szállást, akkor ugye kevesebb a pénz, szóval szerintem